Sziasztok! Elérkeztünk a burkolási munkafázishoz. A felületképzés meg lett, megszáradott a felület, és elindítsuk. Elmondom pár szóba, hogy mire figyeljünk a mozaik burkolásnál. Elsősorban az, hogy megválasszuk a glettvasat, hogy milyen fogazatú legyen, ugyanis, hogyha túl nagy méretű a foga a glettvasnak, vastagabb ragasztót hagy, és a mozaik szemcsék között kifolyik a ragasztó, ezt elég nehéz eltávolítani, tisztítani, és ha színes fogával fogázunk, akkor megjelenik a ragasztó színe is. Ezért érdemes figyelni arra, hogy milyen a típusú a mozaik, annak függvényében válasszuk meg a fogasglettvasat. Mozaik van olyan, amelyiknek a hátoldala is teljesen sima, és ez a kevés mennyiségű ragasztót is szétpréseli, amikor belenyomkodjuk, ezért a fogákon ki tud gyorsan jönni. Van olyan típusú mozaik, amelyiknek a hátoldala ilyen hullámos mintás, annál kevésbé fordul elő ez, ott lehet vastagabb fogas húzóval húzni, akkor sem jön annyira ki. A másik verziójú mozaik, amikor papír van a felületén, nem háló, mint ezen, ott is kilátszik a szemcsének a széle, úgyhogy a fogákat lássuk annál is. Semmi különbség nincs, annyi pluszunk, hogy azt nedves szivacsal meg kell áztatni, és le kell szölegetni a papírt, meg az enyvet le kell törölni fogázás előtt. Viszont azzal se nehezebb burkolni. A közepén igazából nem kell látni a mozaikot, elég ha az illesztésnél lássuk. Megmutatom a fölhúzást. A mozaikot beleillesztjük a ragasztóba, és egy ilyen gumis húzóval csapkodjuk bele, mert így viszonylag sima lesz a felület, nem lesz hullámos. Ha kézzel nyomkodjuk, akkor a fénytörésnél látható, hogy egy picit hullámos a felület, ezért érdemes egy ilyen gumi glettvassal vele csapkodni. A fém glettvas akkor sem javasolt, még ha tiszta sem, mert az megkaristolhassa az érzékenyebb üvegfelületű mozaikot. Igyekezzünk a táblákat olyan távolságra rakni egymástól, mint a sorok közti fogaszélesség. És akkor igazából a végén nem látható az, hogy hol is volt a táblák közti illesztés. Sor, 19 sort vágjál. A második sor rakásánál nem hátrány az, hogyha félsorra kezdünk, mert akkor a táblák illesztése eltolódik, a szemcsék meg a sorok úgy is futnak, de így kontrollálhassuk azt, hogy megfelelő távolságra raktuk az egyes táblákat egymáshoz.
egy egészet. Nos, ahogy látni lehet, a ragasztó sehol nem jött ki a szemség között, és mindenhol megtapadt, elég egyenes. Arra még érdemes figyelni, hogy vannak olyan típusú mozaikok, aminek a hátoldalán egy foncsor van, ami adja a színét meg a fényét. Ez nem az a típus, de azoknál figyelni kell, hogy ne cementbázisúval ragasszuk, mert a cementbázisú ragasztóban vannak lugok, ami kikezdi ezt a foncsort, és csúnya lesz a mozaiknak a felszíne. Ezt poliuretán ragasztóval vagy epoxi bázisú ragasztóval szoktuk ragasztani. Ez ritkább, de előfordul azért sűrűn. Ehhez megfelelő volt a cementbázisú. A másik dolog meg az, hogy jobb, ha fehér színű ragasztót választunk, nem szürkét. Rengeteg mozaik van olyan, ami transzparens, áttetsző, és meg tud változni a mozaiknak a tónusa a ragasztótól függően. És akkor nem az lesz, amit a dobozban látunk, vagy amit választottunk, hanem egy tónusa, sötétebb összképet látunk, hogyha szürke a ragasztó. Ezért javasolt, hogy mindig fehér ragasztóval ragasszuk. Ha megszáradt a ragasztó, pár nap után ki lehet fugázni, vagy cementbázisú, vagy epoxi fugázóval, ez már választás kérdése. Fugázást is majd megmutatjuk.